Sziasztok! Hoztam ma nektek egy apró, de annál trükkösebb magyar szócskát, a meget. Elsőre talán nem tűnik nagy dolognak, de elárulom, hogy 3 teljesen különböző személyazonossága is van. Na vágjunk is bele, és fejtsük meg együtt a titkait. Ugye ez egy jó kérdés. Hogy a fenébe lehetséges, hogy egyetlen pici szó 3 ennyire eltérő feladatot is ellásson? Ez egy igazi nyelvi rejtély. De ne aggódjatok, pont ezt fogjuk ma megfejteni. Nézzük is, hogyan működik a gyakorlatban. Nézzétek csak ezt a 3 példát. Az elsőben a meg szépen ott van az ige előtt. A másodikban hopp, már át is ugrott az ige mögé. A harmadikban meg mi köze van a matekhoz? Elsőre totál káosznak tűnhet, de higgyétek el, a végére minden tiszta lesz. Oké, akkor csapjunk is a lovak közé, jöjjön az első és talán a legfontosabb szerepe. Ismerjétek meg a meget, mint a befejezőt. A meg legtöbbször igekötőként működik. Tudjátok, az igekötők a magyar nyelvben olyanok, mint a kis turbó feltöltők az igéken, megváltoztatják a jelentésüket. És hogy mi a meg szuper kétessége? Az, hogy egyértelműen megmondja, a cselekvés befejeződött. A feladat kipipálva, kész, vége, pont. Nézzük újra az első példát. Megcsináltam a házi feladatot. Figyeljetek, ez nem csak annyit jelent, hogy csináltam, hanem azt, hogy kész van, befejeztem, a füzet mehet a táskába. Ez a lényeg, a befejezettség. Vagy itt van egy másik tök jó példa, megvettem a jegyet. Ugyanaz a logika. A meg itt azt üzeni, hogy a vásárlás sikeresen lezárult. A jegy a zsebemben van, a cél teljesítve, utazhatok. Szóval, foglaljuk össze egy pici képletbe. Ha azt látjátok, hogy meg plusz ige, az szinte mindig egyenlő azzal, hogy kész, a dolog el van intézve, szuper egyszerű, igaz? Oké, az első személyazonosság pipa. Na de, most jön a csavar a történetben. Mi van akkor, amikor ez a kis szó elkezd ugrálni a mondatban? Jöjjön a meg, mint akrobata. Na igen, ez az a kérdés, amitől sokan megőrülnek, amikor magyarul tanulnak. Miért nem marad a helyén? Miért lesz a megcsináltamból hirtelen csináltam meg? Hát mindjárt kiderül. Az első akrobatikus ugrás oka a tagadás. Nézzétek csak, abban a pillanatban, hogy azt mondom nem, a meg már repül is az ige mögé. Tehát megcsináltam, de nem csináltam meg. Ez egy fix kőbevésett szabály, mindig így működik. A másik nagy ugrás oka pedig a hangsúly. Ha ki akarok emelni valamit a mondatban, mondjuk az időt, mint itt, hogy holnap, akkor a hangsúlyos szó előre jön, a meg pedig hátrébb ugrik az ige mögé. Pont mint a színházban, a holnap a főszereplő, a meg pedig átengedi neki a helyet a Rivalda fényben. Oké, akkor gyors ismétlés. 2 dolog miatt ugrál a meg. Az egyik a tagadás, a nem szócska miatt. A másik pedig a hangsúlyozás, amikor valami mást akarunk kiemelni. Ha ezt a 2-t megjegyezitek, az akrobata meggel már nem lesz gondotok. És ezzel el is érkeztünk az utolsó, harmadik titkos személyazonossághoz. Ez lesz a legegyszerűbb, ígérem. Itt most felejtsétek el az igéket, a szórendet, mindent. Jöjjön a meg, mint összekötő. Ugye emlékeztek még a legelső példák közül a matekosra? 2 meg 2 az 4. Na itt a meg valami teljesen más csinál. Semmi köze a cselekvés befejezéséhez. És itt van a lényeg, ami nagyon sokat segít. Ebben az esetben a magyar meg hajszál pontosan ugyanazt jelenti, mint az angol plusz. 2 meg 2, 2 plus 2. Ennél egyszerű már tényleg nem is lehetne. Szóval, a szabály pofon egyszerű. Ha számok között látjátok a meget, az simán annyit tesz, hogy plusz, összeadás. Tényleg ennyi az egész. Szuper! A rejtély mind 3 darabja a helyére került. Most pedig, hogy teljes legyen a kép, nézzük meg ezt a 3 arcot még egyszer egymás mellett, hogy minden végleg kitisztuljon. Ez a táblázat pedig a tökéletes puska. Itt van minden egyben. Az első a befejező igekötő, megcsináltam, vagyis kész van.
A második az akrobata, ami a szórendben ugrál tagadásnál és hangsúlynál, és a harmadik az összekötő a matekban, ami azt jelenti plusz. Ezt érdemes lementeni, nagyon hasznos lesz. Na most, hogy ti is ismeritek a meg összes trükkét és titkos személyazonosságát, a kérdés már csak annyi. Ha legközelebb találkoztok vele egy magyar mondatban, fel fogjátok ismerni, hogy éppen melyik arcát mutatja. Figyeljetek és tegyétek próbára magatokat!